Jó napot kívánok! A nevem Alexander Wagner. Másfél éve élek és dolgozom Szabadkán, és ez a város gyorsan a második otthonommá vált. Ma szeretném meghívni önt. Meghívni valami újra, valami vidámra, és valamire, ami örökre megváltoztatja Szabadkát. Elhozzuk a karnevált Szabadkára. Nem akármilyen ünnepség, hanem egy többnapos városi fesztivál a német és osztrák farsangi hagyományok mintájára, hozzáigazítva Észak-Szerbia multikulturális valóságához. Egy városhoz, ahol a szerb, a magyar és a német szó évszázadok óta egymás mellett cseng. Úgy hívjuk Szabadkai Karnevál, a bolondos Szubó-Szubó napok. Mi vár önökre? A kezdőesemény már szeptember 1-én a Városi Fesztivál keretében megvalósul, ahol nyilvánosan is bemutatjuk a karnevál arcait, a farsangi hercegi pár. November 11-én 11 óra 11 perckor a hercegi pár szimbolikusan átveszi a város kulcsát a Városházán. Ezzel a bolondos kormányzás veszi át az uralmat a város felett. És utána egy szabadtéri koncert a Szabadság téren az utolsó 30 év szerb popzenéjével, mint közönségcsalagotul az egész város számára. A dramaturgiai csúcspont a Rosenmontag. Egy hatalmas utcai jelmezes felvonulás várható. Több száz résztvevővel. Iskolák, egyesületek, vállalatok, zenekarok és utcai művészek. Szabadka sokszínűsége látványosan, színesen és hangosan. Ezt követően a hangulathoz illeszkedve egy gyerekfarsang, tudatosan alkoholmentes és családbarát. Valamint egy afternoon rave a Tirg Slobodén, kifejezetten a fiatal, városi célközönségnek. Mindezt egy elegáns tánc és hazafias bál egészíti ki, keringővel, holóval és nemzetközi zenei válogatással. Elegáns öltözet, népviselet, zászlómíszek, egy bál, amely Szabadkát közép-európai városként mutatja be, szerb szívveréssel. Farsang kedden klasszikus farsangi bulik hívogatnak táncra és vidámságra. Jelmezbe öltözött emberek népesítik be a város szórakozó helyeit. A rendezvényt szerdán egy közös halvacsora zárja, ez az a pont, ahol minden közreműködő még egyszer egy asztalhoz ül. Miért van szüksége Szabadkának erre a karneválra? Mert bár Szabadka már most is a fesztiválok városa, az Interetnóval, a film- és színházi fesztiválokkal és számos más eseménnyel. De a tél, a Winterfest kivételével eddig nagyrészt csendesen telt. A karneváli fesztiválok nemzetközileg elismert gazdasági motorok. Extra vendégforgalmat generálnak, élénkítik a vendéglátást, a kereskedelmet és a szállodaipart. Emellett erős vizuális tartalmat szolgáltatnak a médiának és a közösségi oldalaknak. A szabadkai karnevál pontosan ezt az űrt tölti be. Élettel tölti meg a teret. És megmutatja a világnak azt, amit ez a város már mindig is tudott. Együtt élni. Együtt ünnepelni. A szervezésért és az irányításért az Arge Faschingsgilde Subotica felel, egy civil kezdeményezésű projektcsoport, amelyet egy professzionális digitális platform támogat. Ez a rendszer többnyelvűen és központilag koordinálja a résztvevőket, a programokat és a kommunikációt. Aki most csatlakozik, legyen a szponzor, partner, egyesület, vendéglátó vagy önkéntes segítő, az nem csupán egy fesztivált épít. A Szabadka identitásának egy új, maradandó részét hozza létre. Kérem minden barátomat és ismerősömet itt, Szabadkán, egyszerűen mindenkit, aki ismer engem, és úgy gondolja, hogy az osztráknak ezzel a karneváli ötletével valóban sikerülhet valami jót tennie Szabadkáért. Kérem, támogassanak! Használják a kapcsolataikat, és segítsenek abban, hogy a Szubó-Szubó siker legyen, és boldoggá tegye az embereket. Nagyon köszönöm! Szeretettel köszöntöm a Szabadkai Karneválon. Isten hozta önöket a bolondos Szubó-Szubó napokon.